akkor szevasztok srácok, én Paró vagyok, és ebben a mai videóban maradok Warshipsozni fogunk, és az előző videóban megígértem, hogy játszani fogok a Furious-szal. Ez így is lesz, de mielőtt elkezdenénk az első meccset, elmondanám, hogy jött egy frissítés, amivel bekerültek a Tech Tree-be a spanyol hajók, amik eddig csak az Armoryban voltak elérhetőek, és elvileg valami birthday van, vagy nem tudom. Aztán ezzel lehet megnézni a trailert. És mert valahol valami tortát láttam. Na, nem tudom. Vagy itt volt. Nem, itt sincs. Na jó. Akkor megyünk egyet ezzel. Aztán ezzel fogunk játszani. Érdekes, hogy van torpedója, mégpedig itt. Az oldalából jön ki. Nagyon vicces egyébként. De szerintem akkor kezdjük is. De jó. Hát... oda. Autopilot enabled. Igen. Nem így képzeltem. Csak így lehet menni. Jó. Így megyünk. Megyünk, hogy bombázzuk őket. Torpedót akartam küldeni, de valószínűleg most nyújtam. Na jó, hát akkor fedezzük fel azt. Első enemék. Gyerünk. Körbedobtam. Király. Itt is van a jó kis kocsi. Most amerikai. Nézzük mekkora ez. És jó nagy. Hát, ezt már nem tudom megbombázni. Aha. De izé vagy. Ez a poén, hogy ezen a mapon még nem is voltam úgy, hogy ezen az oldalon játszom, mert eddig mindig ott voltam, és mindig emögé a sziget mögé bújtam be a hajóval. Az nem a... Az van, hogy van egy nagyon vicces szovjet romboló, ami azért vicces, mert nagyon hosszú, és nem tudom, 7 darab ágyú van rajta, azt 7. Nagyon egy poén, és nagyon örülök neki, hogy befüstölt, meg akartam volna nektek mutatni, de hát így nem. Egyelőre nem igen tudom. Valamennyi rakétással hátra. Vagy meccs után, hogyha még eszembe lesz.
Capture that area. All stations proceed and capture that area. Az átmagacét. A B az most a B-t azt megkaphatják, de az átmagacét azt adják nekünk. Aztán még behagyjuk a B-t is, de az csak mellékes. Na. Gyerünk. Hol vagy? Gyerünk. Szerintem még nem spotol. Azért. Ott itt lesz valami. Hát. Nem találtam meg. De jó, hogy nem látom. Én boldog vagyok érte. Persze, most ott volt-e. Na, itt van. Tehát nem rövid. Nem rövid. Nagyon nem. Ott van hátul, hogy úgy, meg még elő van kettő neki. És hármas torpedó van rajta, azt hiszem. Gyerünk. Jó. Oké. Elég érdekes. Do not let the enemy take the area. Mi foglalja? Nem tudom, milyen az állja. Mi mindjárt megtudjuk. Szerintem 5 kilométeres lesz. Mivel hogy 5-ös. Akkor lehet, hogy 5 kilométeres. Nem már! Oj. Ugye foglaltál. De jó. Telejutottam. És nem ott. Okos. Ugyebár csatahajón egy tűz van, nem oldjuk. De most inkább azon a hittél, hogy nem tud voltani. Mivel ezzel kapja. Hát... De kiütöm. Nem szabad hilleni magát. Ne! Gyorsan, kell a kill. Szerencsére nincs ott még semmi, ami látná. De a fúzók. Hát... Hamarabb érek oda, mint a gokasénak a torpedója. Tök mindegy kerülte a fúzó. Akkor már foglaljátok meg. Meg ezt is. Megyek vissza oda nekik egy kis fightert. Lehet maguk a sénak fent is van a fighteré, de azért kell még egy. Mondom. Az onpékolás nővér. Hát... Most nem már végképp. Jó, még van ott. Nyilván nem lehet látni most. Ezértől. A Virginia. Gyerünk, húzzunk bele, nem érdekel, hogy ő az a... Megtorpedózzuk. És... léket adunk neki. Gyerünk, lék. Léket. Hagy neki léket. Azaz.
Ott a flooding. Egy torpedóval. Megálljuk. Jó. És megyünk bombázni. Gyerünk, fúzó, foglaljad, öcsém. The enemy is about to win. Előrébb megyek. Nem tudom. Ide. Autopilot enabled. All forces Most erre capture that area. koncentráljunk. Please. Tenger alatt járó, ez bajos. Csak az a baj, hogy nem tudnak detektálni. Mert a van szegment van mélyen. Gyújts ki. Te várjál. Ezt meg tudom dobni. 69 The ember. enemy is about to win. Most meg lejjebb. Na jó. Torpedózzunk. Fighter returning to ship. Az a baj, hogy kettő maradtunk. Úgyhogy akkor bemegyek ára. Az U69-et fel kell spotoljam, csak az a baj, hogy a fúzó szerintem nem ér el odáig. Mármint, hogy a mély vízi bombája az nem ér el odáig. Biztos, hogy nem ér. Milyen távol van már a kettő között. Mert az U69 valahol itt lesz, a fúzó meg ott van. Ez van meg 12 km. Szabad bátya. Meg tudom torpedózni úgy. Nem megy le elég mélyre időben. Az baj, hogy lement már. Nincsen állja, úgyhogy nem ér semmit a fighterem. De viszont a spot alatt tartom. Na. Lőjed, testvér. Lőjed neki. Küldjed az állást. It's all on you. Basz. Ne. Hát... Akkor az U69 az... élni fog. Nagyjából úgy örökké. Szóval a torpedózza meg a... tenger alatt járót. Akkor jöjjön fel teljesen, és ne menjen le, amíg el nem találják a torpedók, akkor majd megtorpedózom. Jó kis hangja van. Mennyi a reload time? 9 eszek. Király. Jó nagy torpedó range. Mondjuk 6 km. De viszont jó szélesen el tudom küldeni. Esperando 4 instrucciones. kilométeres hidro. 9,9-ről vesztek el 15-ig lövök. Azt mondjuk, hogy 15-ig lövök, az jó. Az elég jó. Meg ezzel lehet sorozni. Elkácsolzom 360-as. Ez 360-as. És elsőből sincs 360-as. Akkor csak egy 360-as tornya van. Ez
Stackelt torpedót néz már. Viszont ezzel a hajóval csak annyi a baj, hogy puha oldal. Fuerza enemiga detectada. Elég puha. 33-ot tudok menni, jó. Elég puha, úgyhogy nagyon broadside-et nem szabad vele mutatni, ha meg mutatunk is, akkor egybe fordulni kell. Mert akár hevel is lehet a cigarellát adni, és jó, most nem kaptunk semmit. Ez a hajó itt mellettem, azt mondta prémium, mert ilyet még nem láttam. Vagy annyira rossz, hogy senki nem használja. De jó kis festésed van, öcsém. Mi ez? Coca-Cola. Szóval detektív vagyok, az nem a legjobb, mert vagyok a forkfő, csak 16-ra lakott a rúg. Jó. Mi kéne gyújtani? Mi torpedózott? Ja, még lehet, hogy ez a romboló. Romboló már cirkálok. Elég sok volt neki. Nem tudom, eljön-e idáig. Torpedos a estribor. Nagyon úgy tűnik, hogy igen. Torpedos a estribor. És fordulok tovább. Jó. Királyunk. Na. Küldjük neki az embert. Közben az a rúg, az mindjárt beér, lőtve állnak. Úgyhogy én érek be. Vagy mi van? Mindegy. A lényeg, hogy mindjárt meg tudom nőni. Most már meg is tudom nőni. Nem egy érdemes ennyiről lövöldözni. Oldalban nem jött semmi lövedék, úgyhogy a szemből kaptam azt a citadellát. Szívás, gyilkofilkot nem látom most már. Nem tudok felfelé, nem? De jó. Akkor rúg. Az is sziget mögött van, hát... Talán meg tudom lőni. De viszont... Chunking. Az jó helyen van. Hát... Inkább a Genovát találtam el. Gyorsan elfelejtünk AP-ra. Mely jónak tűnik, ha bár lehet, hogy ezzel el is visszajönnek. El equipo enemigo tiene la ventaja. Arra még nem jó. Akkor majd egy chunkingot. Ott egy Canasas. Canasas az... Sőt, Canasas nem is Canasas. Az ez lesz. Canal... Nem majdnem. Az amúgy Canarias. Gyerünk már.
Menjél már, kis hajócska, menjél már, kis hajócska, menjél. Hús. Senki nem szeretne kijönni onnan. Position eines strategischen Ziels. Szigetünkből esetleg. Concentrez le tir sur la cible désignée. Itt van a sziget mögül, az biztos. Simán fel. Acorazado enemigo avistado. Vagy nem tudom, de detektor vagyok, repülők nincsenek. Más nagyon nem lehet benne a detektor range-embe. Csak a chunking, szóval... Colorado. Ja. Ugye elbújt a kis köcsög. Crucero enemigo Az detectado. fight. Jó, miért? El equipo enemigo tiene la ventaja. Hé. Hé. Na. Álljál lesz. Kis izé. En el aire. Álljál csak lesz. Nyilván most dobtam el. Jó. Gyere már, Kansas. Torpedos a proa. De megtorpedoztak, nézzük, hol vannak-e. Gyerünk! Elég jól mennek. Szerintem lesz találat. Nem. Komolyan nem. Jó, na. Hát ilyet. Jó, erre megteszünk boostokat. Az miért van Dublin csökkentés rajta? Jó. Nem tudom. Jó, akkor nyomjuk. Jó. La batalla comienza. Ez is 33-nak van. Reload time. 13 szeg. Király, 360-as jó, az. Nincsen. Szerintem az első másodikja sem 360-as. Éppen, hogy A la espera de instrucciones. Cambio. torpedókat meg, hát nem egy nagy évben tudom elküldeni. De megesik az ilyen toronyforgása. Nem a legjobb, de nem olyan rossz. Lehetne jobb is. De aztán van rajta toronyforgás. Ha meg nincs, akkor lehet rátenni majd. 15-6-ra lövök el, úgyhogy nagyon jó. Észrevenni.
11 hétről. Na. Torpedón, az 7 kilométeres. Fuerza enemiga avistada en el horizonte. Jó kis spanyol beszéd. Nagyon szeretem. Crucero enemigo avistado. Acorazado enemigo avistado. Jó, hát a kaparlógás. I need intelligence data. Na, azt hiszem elkezdhetjük a dolgozást. Gyulladj ki! Destructor enemigo avistado. Forduljak már! Nem lősz! Nem lő! Nem lő! Nyugodt marad és nem lő! Acorazado enemigo detectado. Nem. Nem tart. Requesting assistance. Na jó. Hemos detectado un submarino enemigo. Crucero enemigo avistado. Kivel. Сфокусировать огонь на вражеском корабле. Haha. Mitől jött az? Csak annyit sebzett rá. Komolyan. Destructor enemigo detectado. 69 annyit sebzett rá csak. Nem tudom, hogy milyen torpedokra szükség van. Crucero enemigo detectado. Submarino enemigo detectado. Mit tudok még megoldani? Hát úgy semmit. Magyarul. Nagyon semmit. Csak egyet tudnék, azt még nincsen detektálva. És azt sem biztos, hogy meg tudnám lőni, mert lehet, hogy megpont. Lőtávolból. Úgyhogy most elmegyek ide segíteni nekik. Még elég sokan vannak. Hát ott túloldalt a csaklatunknak az hát picit kemény helyzetben van. Mi azt jelenti, hogy meg is volt. De az 69 az sebezményt állt. Nem fordítom ide az elmúltat, mert én is rád fordulok. Na már nem ide néz. Szevasz! Crucero enemigo avistado. Kap torpedót? Nem kap torpedót. Már. Mi lőtt meg? Hyper, menj vissza. Ülj le. Ülj le, Hyper. Nem engedtem meg. Ó. Mi van ott? Azt viszem. Tetszik. Na. Jó. Na gyere csak. Hyper. Torpedos al frente. Acorazado enemigo avistado. Torpedos Torpedos a proa. Alarma de incendio. Alarma.
Crucero enemigo aniquilado. Problema resuelto, señor. Miért rápéznem? Fordulj. Gyerünk. Torpedók esés, hogy esetleg azt találnák el? Nagyon is. Habár nem érnek valami. Crucero enemigo Azok detectado. meg nagyon szakadtak oldalt. Hagyjál békén. Na jó. Kipukkadtunk. Jó, srácok. Akkor ez a videó ennyi is lett volna. Én Paró voltam. Sziasztok!